Érezted már magad kimerültnek a sok cselekvéstől, attól, hogy görcsösen próbálod megvalósítani a vágyaidat, csak hogy aztán újra és újra kicsússzanak a kezeid közül? És mi lenne, ha azt mondanám neked, hogy a valódi titok, a valódi erő paradox módon éppen a semmittevésben rejlik? Néhány percre most engedd meg magadnak, hogy megállj. Engedd meg ezt a kis szünetet. Fedezzünk fel együtt egy egészen új nézőpontot, egy olyan kulcsfontosságú fordulatot, ami nem csak a gondolataidat képes átalakítani, hanem azt is, ahogyan a téged körülvevő valóság formálódik. Gyakran észre sem vesszük a finom mechanizmusokat, amelyek mindezt irányítják, de ma fényt derítünk erre. Ebben a videóban Neville Goddard mélyreható tanításaiba fogunk elmélyedni. Megvizsgáljuk, hogyan lehet a semmittevés, de figyelem, a helyes módon alkalmazva a legerőteljesebb cselekedet. Az az eszköz, amivel vágyaid szinte varázsütésre, könnyedén és természetesen megvalósulhatnak az életedben. Emlékszem egy olyan időszakra az életemben, amikor foggal-körömmel küzdöttem egy célért. Minél jobban akartam, minél erőteljesebben próbálkoztam, annál távolibbnak, elérhetetlenebbnek tűnt. Aztán egy ponton, talán a teljes kimerültségtől, talán egy hirtelen megérzéstől vezérelve, egyszerűen elengedtem. Nem tettem semmit. És ami ezután történt, az egy életre szóló leckét tanított nekem. Egy olyan leckét, amire Neville Goddard tanításai már régóta rámutattak, és amit most veled is megosztok. Írd meg nekem ide kommentben, őszintén, melyik az a vágyad, amit jelenleg úgy érzel, hogy szinte üldözöl, amiért annyira küzdesz. Készülj fel, mert amit a következő percekben közösen felfedezünk, az könnyen lehet, hogy az a hiányzó láncszem, amit eddig kerestél a manifestáció folyamatában. Térds velem, mert ígérem, a videó végére egy teljesen új perspektívából tekintesz majd a saját teremtő erődre, és megérted, hogyan működik ez a csodálatos folyamat. Ha még nem tetted meg, ne felejts el feliratkozni és bekapcsolni az értesítéseket, a kis csengőt, mert ez az utazás, amire most indulunk, valóban átalakító erejű lesz. Sokan közülünk, amikor igazán, szívből vágyunk valamire, legyen az egy új, szeretetteljes párkapcsolat, egy régen áhított munkahelyi lehetőség, vagy egyszerűen csak több bőség és anyagi biztonság az életünkben, szinte észrevétlenül egyfajta üldözési csapdába esünk. Ismerős ez az érzés? Folyamatosan ezen az egy dolgon jár az eszünk, minden apró rezdülésben jeleket keresünk, és görcsösen próbálunk minden egyes lépést irányítani, kontrollálni. Mintha a puszta akaratunkkal, az erőfeszítéseinkkel kényszeríthetnénk ki a megvalósulást. Felismered magad ebben a leírásban? Az a folyamatos, belső feszültség, az a gyötrő kérdés, hogy vajon mikor fog már végre megtörténni. Vagy a félelem, ami újra és újra felbukkan. És mi van, ha ezúttal sem sikerül? Mi van, ha nem vagyok rá képes? És persze az a kényszeres vágy, hogy lássunk valamilyen konkrét bizonyítékot, valami kézzel foghatót, ami megerősít minket abban, hogy jó úton járunk. Ez a belső harc rengeteg energiát emészt fel. Pedig Neville Goddard, akinek a tanításai annyi ember életét változtatták már meg, pontosan arra világít rá, hogy az univerzum, vagy nevezzük bárhogy a körülöttünk lévő valóságot, nem egyszerűen csak történik velünk. Nem passzív elszenvedői vagyunk az eseményeknek. Épp ellenkezőleg, a valóság folyamatosan ránk válaszol, ami belső állapotunkra, ami kisugárzásunkra reagál. Amikor tehát megszállottan üldözöl valamit, amikor minden gondolatod csak akörül forog, amikor kétségbeesetten kutatsz a jelek és bizonyítékok után, akkor valójában egy nagyon erős és egyértelmű jelet küldesz az univerzumnak. Azt a jelet, hogy neked az a dolog nincsen meg. Azt sugárzod, hogy hiányt szenvedj belőle, és éppen ez a hiányérzet az, amire a valóságod válaszolni fog további hiánnyal. Képzeld el egy pillanatra, hogy a vágyad olyan, mint egy gyönyörű, de félénk madár. Ha te eszeveszetten rohansz utána, ha minden erőddel megpróbálod elkapni és kalitkába zárni, mit fog tenni? Természetesen elrepül, megijed a hirtelen, erőszakos mozdulatoktól. De mi történik, ha ehelyett leülsz csendben, türelemmel? Ha egy barátságos, nyugodt és befogadó környezetet teremtesz a lelkedben, ha egyszerűen csak jelen vagy, bízva abban, hogy ami a tiéd, az megtalál téged? Nagyobb az esélye, hogy a madárka egy idő után magától odaszáll a kezedre. Nem igaz?
Hányszor hallottál már olyan történeteket, vagy talán a saját bőrödön is tapasztaltad már, hogy valami, amire annyira vágytál, pontosan akkor valósult meg, amikor már feladtad a görcsös próbálkozást? Amikor elengeded az állandó agyalást, amikor már nem aggódtál annyira a végeredmény miatt, amikor egyszerűen csak elfogadtad, hogy lesz, ahogy lennie kell. Ez nem véletlen. Hadd meséljek el egy történetet. Ismertem egy hölgyet, nevezzük Annának, aki elkeseredetten szeretett volna egy új, jobb állást találni. Minden egyes nap órákat töltött azzal, hogy önéletrajzokat küldözgetett szinte válogatás nélkül mindenhová. Perceként frissítette az e-mail fiókját, hát ha jött már válasz. Ha nem kapott azonnal visszajelzést, telefonált, érdeklődött, szinte zaklatta a potenciális munkaadókat. A szorongása, a kétségbeesése szinte tapintható volt. És mi történt? Hónapokig semmi. Egyetlen egy lehetőség sem konkretizálódott. Tudatalatt ugyanis ezt a feszült szükség és a mély hiány energiáját sugározta magából. Azt az üzenetet küldte, hogy ő nincs jól, hogy neki ez az állás kell a túléléshez, és ez az energia taszította a lehetőségeket. Fontos megértened, hogy ez nem a te hibád, és nem is Anna hibája volt. Ez egy mélyen belénk ivódott, tanult mintázat, amit a társadalom, a neveltetésünk gyakran erősít bennünk. Küzdj keményebben. Akarj erősebben. De a jó hír az, hogy Neville Goddard szerint létezik egy ettől sokkal hatékonyabb, sokkal békésebb és szeretetteljesebb módja annak, hogy magunkhoz vonzuk mindazt, amire a szívünk mélyén vágyunk. És ez a csodálatos út azzal kezdődik, hogy valóban megértjük, mit is jelent valójában az a bizonyos semmittevés a manifestáció művészetében. Miután felismertük ezt a gyakori csapdát, ezt az bűldözési kényszert, ami valójában eltávolít minket a vágyainktól, felmerül a kérdés, mi akkor a megoldás? Hogyan törhetünk ki ebből az ördögi körből? A válasz, amit Neville Goddard kínál nekünk, egyszerre forradalmi és meglepően egyszerű. A kulcs, a valódi fordulópont így hangzik: vedd fel a már teljesült vágyérzését. Ismerd fel és éld át azt az érzést, mintha az, amire vágysz, már a tiéd lenne, már a valóságod része volna. Neville azt tanítja, hogy amint ezt a belső meggyőződést, ezt a már megvan érzésképesek vagyunk következetesen fenntartani önmagunkban, az előbb-utóbb külső tényé, látható valósággá fog szilárdulni. És itt jön a képbe az a bizonyos semmittevés. De mit is jelent ez pontosan ebben a kontextusban? Nagyon fontos tisztázni, itt a semmittevés egyáltalán nem lustaságot, nem passzivitást vagy a felelősség elhárítását jelenti. Sokkal inkább a felesleges beavatkozás, a folyamatba való görcsös beleszólás abbahagyását jelenti. Azt jelenti, hogy abba hagyod a kételkedést, ami mérgezi a manifestáció magját. Azt jelenti, hogy felhadsz azzal, hogy folyamatosan a külső világban kutass jelek és megerősítések után. És legfőképpen azt jelenti, hogy abba hagyod annak a kényszeres próbálkozását, hogy a dolgokat a saját, korlátolt elképzeléseid szerint, a saját, türelmetlen időzítéseddel erőltest. A semmittevés itt egy belső létállapotot takar, egyfajta nyugodt bizalmat és elfogadást, nem pedig egy szorongó, kapkodó cselekvést. Neville Goddard tanításainak lényege ebben a koncepcióban rejlik. Az assumption, vagyis a feltevés, a birtoklás érzésének felvétele. Figyeld meg, Neville nem azt mondta, hogy várj türelmesen a vágyadra, és nem is azt, hogy kívánd nagyon erősen. Azt mondta, vedd fel azt az állapotot, tételezd fel, hogy már a tiéd. Ez a feltevés nem egy bizonytalan próbálkozás vagy egy halvány remény. Ez egy belső tudás, egy mély meggyőződés. Amikor valóban feltételezed, hogy valami már a tiéd, akkor egyszerűen nem üldözöd tovább. Nem keresel görcsösen jeleket, hogy vajon közeledik-e, nem kérdezgeted magadtól szorongva, hogy vajon mikor érkezik már meg. Miért? Mert a te tudatodban, a te belső érzésvilágodban az a dolog már megtörtént, már a valóságod része. Hadd hozzak egy erőteljes metaforát, hogy jobban megértsük ezt. Gondolj erre a ő feltevésre úgy, mintha elültetnél egy magot a kertedben. Mi a te endőd? Gondosan kiválasztod a magot, ez a vágyad, előkészíted a földet, majd elülteted. Ezután meglocsolod ezt a locsolást a képzeleteddel, a már teljesült vágyérzésével végzed. És ezután mi következik?
Nos, ezután nem csinál semmit abban az értelemben, hogy nem ásod ki a magot minden egyes nap, vagy akár 5 percenként, hogy megnézd, vajon elkezdette már kicsírázni. Nem rángatod, nem sürgeted. Egyszerűen bízol a természet rendjében, a csírázás és növekedés természetes folyamatában. Tudod, hogy ha megfelelőek a körülmények, a mag ki fog hajtani a maga idejében. Pontosan ez Neville logikája. Abban a pillanatban, amikor valóban magadévá teszed azt a belső meggyőződést, hogy a vágyad már teljesült, amikor felveszed ezt az érzést, akkor automatikusan abba hagyod a túlzott agyalást, a vég nélküli elemezgetést. Abba hagyod a kételkedést, ami addig gátolt. Abba hagyod az erőltetést, a dolgok sürgetését. És pontosan ekkor, ebben a belső elengedésben és bizalomban kezdenek el a dolgok valóban mozogni a külső valóságodban is. Miért? Mert a valóságnak végre van tere és lehetősége arra, hogy alkalmazkodjon a te belső állapotodhoz, anélkül, hogy a te ellenállásodba, a te kétségeidbe és félelmeidbe ütközne. Ennek az egésznek az intellektuális megértése, felfogása persze csak az első, bár nagyon fontos lépés. De hogyan tudjuk ezt a már megvan állapotot valóban átélni a mindennapjainkban? Hogyan tudjuk gyakorolni ezt a különleges, aktív semmittevést, ami valójában a legnagyobb teremtő erővel bír? A következő percekben pontosan ezekre a gyakorlati kulcsokra fogunk fényt deríteni. Fedezzük fel együtt, hogyan válhat ez a tudás élő tapasztalattá az életedben. Most pedig, hogy megértettük a semmittevés valódi lényegét és a már teljesült vágy érzésének fontosságát, merüljünk el mélyebben a gyakorlati alkalmazásban. Hogyan tudjuk ezt a tudást a mindennapi életünk részévé tenni, és valóban megtapasztalni annak átalakító erejét? Ez a szakasz hosszabb lesz, mert itt fektetjük le azokat az alapokat, amelyekre a sikeres manifestáció épül. Az első, legfontosabb, azonnali és gyakorlati lépés, amit megtehetsz, a következő: hagyd abba az üldözést. Most rögtön, ebben a pillanatban. Állj meg egy pillanatra, és őszintén vizsgáld meg magad. Lehetséges, hogy abban az üzemmódban működsz, amit úgy jellemezhetnénk: muszáj, hogy ez megtörténjen. Vagy szükségem van erre, hogy boldog legyek. Ez a szükség üzemmód, ez a görcsös akarás az, ami valójában csapdában tart, és megakadályozza, hogy a vágyad könnyedén megérkezzen hozzád. De miért is működik ez így? Gondolj bele, minden egyes alkalommal, amikor azt kérdezed magadtól, hol van már? Miért nem érkezett még meg? Működik egyáltalán ez a dolog? Valójában megerősíted magadban és az univerzumban azt a tényt, hogy az a dolog nincs itt. Hogy hiányzik. Hiszen ha már a tiéd lenne, ha már a valóságod része volna, eszedbe sem jutna keresni vagy a hiányán keseregni, igaz? Ha a vágyad már teljesült volna, nem kutatnál utána, nem elemeznéd a jeleket, nem aggódnál a hogyanok és mikorok miatt. Egyszerűen élveznéd a birtoklását. Ezért most tedd fel magadnak ezt a kérdést, és válaszolj rá őszintén. Ha a legmerészebb vágyam ebben a pillanatban már kézzelfogható valóság lenne, hogyan érezném magam most? Talán nyugodtnak? Magabiztosnak? Mélységesen hálásnak? Békésnek és elégedetnek? Lehet, hogy egyfajta csendes öröm töltene el, egyfajta természetes tudatosság arról, hogy minden rendben van. Nos, pontosan ez az az energia, ez az a belső állapot, amit meg kell céloznod és fenn kell tartanod. Ez az az érzésfrekvencia, ami valóban vonz, ami megengedi a vágyadnak, hogy belépjen az életedbe. Nem az erőltetés, nem a küzdelem, hanem ez a békés, elfogadó, már megvan energia. Hadd osszak meg veled egy személyes történetet, ami tökéletesen illusztrálja ezt. Volt egy nagyon konkrét célom a karrieremmel kapcsolatban, egy olyan lehetőség, ami akkoriban szinte elérhetetlennek, szinte lehetetlennek tűnt. Én pedig, ahogy azt akkoriban jól gondoltam, mindent megtettem az ügy érdekében. Folyamatosan újabb és újabb terveket szőttem, kapcsolatokat kerestem, e-maileket írtam, szinte eszeveszetten vizualizáltam, ahogy elérem ezt a célt. Minél jobban próbálkoztam, annál távolibbnak tűnt. Egy nap aztán, a teljes fizikai és érzelmi kimerültség határán, egyszerűen feladtam a harcot. Azt mondtam magamnak: tudod mit? Ha ennek meg kell történnie, akkor meg fog történni, ha pedig nem, akkor annak is megvan az oka.
De egy dolog biztos. Én már most, ebben a pillanatban is sikeres és értékes ember vagyok, függetlenül attól, hogy ez a konkrét dolog megvalósul-e vagy sem. Ebben a pillanatban elengedtem a görcsös szükségletet, a ragaszkodást ahhoz az egyetlen konkrét kimenetelhez. Néhány héttel később, amikor már szinte el is feledkeztem róla, teljesen váratlanul, egy teljesen más irányból érkezett egy lehetőség. Egy olyan ajtó nyílt meg előttem, ami nem csak hogy nagyon hasonló volt ahhoz, amit eredetileg szerettem volna, de sok szempontból még jobb is volt annál. És mindez anélkül történt, hogy én külsőleg egyetlen szalmaszálat is keresztbe tettem volna abba az irányba az elengedés pillanata után. A valódi változás belül történt. Abba hagytam a külső világban való kétségbeesett keresgélést, és elkezdtem belül, a saját lényemben megteremteni azt az állapotot, amit el akartam érni. Tehát, kérlek, fogadd meg ezt a tanácsot, és tedd meg ezt az első lépést még ma, ettől a pillanattól kezdve hagyd abba a vágyat tárgyának az üldözését. Ne keresd tovább a jeleket. Ne várj rá görcsösen. Ne kérdőjelezd meg folyton, hogy mikor és hogyan fog eljönni. Ehelyett tudatosan lépj be a már megvan tudásának és érzésének energiájába. Ez az első és legfontosabb lépés a valódi, erőfeszítés nélküli manifestáció felé. Most, hogy tudatosan döntöttél amellett, hogy abba hagyod az üldözést, és elkezdesz a már megvan érzésében élni, a következő, és talán a legnagyobb kihívást jelentő lépés az, hogy képes legyél ebben az állapotban maradni. Hogy ne csúsz vissza a régi, jól ismert kételkedés és aggodalom mintázataiba. Ez a valódi próbatétel, itt dől el, hogy a manifestációs folyamat sikeres lesz-e. Kezdetben, miután meghoztad ezt a döntést és elmerültél a vágyat teljesülésének érzésében, valószínűleg nagyon magabiztosnak és pozitívnak fogod érezni magad. Talán lelkesedés és egyfajta belső béke tölt el. De mi történik néhány óra, vagy néhány nap múlva? Nagyon valószínű, hogy előbb-utóbb felbukkan az a kis, alattomos hang a fejedben, a kétség hangja. De, hol van már? Biztos, hogy működik ez? Nem kellene mégis tennem valamit? Vagy, másnak talán sikerül, de nekem biztosan nem. Ismerős? Ez a kritikus pillanat. Ha ebben a pillanatban engedsz a kétségnek, ha visszatérsz a külső jelek kereséséhez, a folyamatos ellenőrzéshez, az aggodalmaskodáshoz, akkor sajnos lerombolod mindazt a csodálatos belső munkát, amit addig végeztél. Visszazuhansz a hiány állapotába. Hogyan akadályozhatod ezt meg? Hogyan maradhatsz szilárdan a már megvan állapotában, még akkor is, amikor a külső valóság látszólag még nem tükrözi ezt? Az aranykulcs itt a következő. Köss békét azzal a ténnyel, hogy nem tudod pontosan, mikor vagy hogyan fog a vágyad megvalósulni. A legtöbb ember képes egy rövid pillanatra felvenni a teljesült vágy érzését, de nagyon kevesen képesek valóban elengedni az idővonalhoz, a határidőkhöz való ragaszkodást, és még kevesebben képesek teljesen átadni a hogyan, egy náluk nagyobb erőnek. Pedig a hogyan és a mikor nem a te dolgod. A te egyetlen feladatod, hogy fenntartsd a már megvan érzését és állapotát. Képzeld el, hogy online rendeltél valamit egy rendkívül megbízható, világhírű áruházból, amelyik garantálja a kiszállítást. Miután leadtad a rendelést és kifizetted, mit csinálsz? Valószínűleg nem hívogatod az áruházat óránként vagy akár naponta többször is azzal a kérdéssel, hogy megérkezett már a csomagom. Biztosan elküldték? Mikor fog ideérni? Ugye, hogy nem? Bízol benne, hogy a csomagod úton van, és a maga idejében meg fog érkezni. A kétség pontosan olyan, mint ezek a felesleges, bizalmatlanságról árulkodó telefonhálívások. Minden egyes kétségbe esett, hol van már? Kérdéseddel valójában azt üzened az univerzumnak, hogy nem bízol a folyamatban. Tehát mit tegyél, amikor felbukkan a kétség csábító, de romboló hangja? A válasz meglepő lehet, ne tegyél semmit. Pontosabban, ne reagálj rá. Hagyd, hogy egyszerűen csak átvonuljon a tudatodon, mint egy felhő az égen. Ne kezdj el harcolni vele, ne próbáld meg elnyomni, és főleg ne kezdj el érvelni vele vagy bizonyítékokat keresni ellene. Csak figyeld meg kívülállóként, ítélkezés nélkül, és amilyen gyorsan csak tudsz, térj vissza a belső bizonyosság, a csendes tudás és a már megvan békés állapotába. Emlékeztesd magad arra,
hogy a te munkád a belső állapotod fenntartása, a többi pedig a maga természetes módján és idejében kibontakozik. Gondolj bele, az a képesség, hogy képes vagy nyugodtan ülni ebben a látszólagos bizonytalanság terében, anélkül, hogy pánikszerűen reagálnál, anélkül, hogy erőltetnéd a dolgokat, anélkül, hogy kényszeres szükségét éreznéd a külső megerősítésnek, pontosan ez az a belső erő és érettség, ami elmozdít téged a görcsös akarásból a könnyed, erőfeszítés nélküli befogadás állapotába. Ez a semmittevés művészetének egyik legmagasabb szintje. Rendben, most, hogy megértettük az elméleti hátteret és a semmittevés filozófiáját Neville Goddard szerint, lépjünk tovább, és nézzük meg, hogyan tudjuk mindezt a bölcsességet konkrét, gyakorlati lépésekké alakítani. Hogyan tudjuk ezt a tudatos nem cselekvést a mindennapjaink részévé tenni, hogy vágyaink valóban könnyedén és természetesen áramolhassanak felénk. A következő percekben egy 3 lépéses gyakorlati útmutatót osztok meg veled, amely segít alkalmazni Neville tanításait. Első gyakorlati lépés, az üldözés tudatos elengedése, azonosítsd és állítsd le. Az első és talán legfontosabb lépés, hogy őszintén szembenézzünk önmagunkkal. Kérlek, vegyél elő egy papírt és egy tollat. Gondold végig alaposan, és azonosíts egyetlen konkrét területet az életedben, vagy egyetlen konkrét vágyat, amellyel kapcsolatban az elmúlt időszakban különösen sok szorongást, feszültséget éltél meg. Ahol úgy érezted, hogy görcsösen üldözöd a dolgot, vagy minden erőddel próbálod irányítani, kontrollálni a kimenetelt. Lehet ez egy párkapcsolat, egy munkahelyi lehetőség, anyagi cél, vagy bármi más. Ha megvan, írd le a következő mondatot, kitöltve a kipontozott részt a saját vágyaddal. Én, a neved, most tudatosan úgy döntök, hogy abba hagyom, itt nevezd meg a konkrét vágyadat, például az új munkahely, egy bizonyos személy figyelme, stb. Külső, erőltetett üldözését. Miután ezt leírtad és kimondtad magadban, kötelezd el magad amellett, hogy legalább a következő 24 órában, ideális esetben hosszabb távon nem teszel semmit ezzel a konkrét vággyal kapcsolatban, ami félelemből, hiányérzetből, türelmetlenségből vagy kontrollkényszerből fakadna. Ha felbukkan benned az az erős késztetés, hogy tenn kell valamit, például újra és újra ellenőrizni az e-mailjeidet, a telefonodat, keresni a jeleket, vagy manipulálni a helyzetet, akkor csak tudatosítsd ezt az impulzust. Ismerd fel, hogy ez a régi, üldöző programod, majd szeretettel, de határozottan emlékeztesd magad a frissen hozott döntésedre. Nem, én most úgy döntöttem, hogy ezt elengedem. Például, ha eddig 5 percenként megnézted a telefonodat, hogy jött-e üzenet egy bizonyos személytől, és most újra érzed ezt a késztetést, csak figyeld meg ezt az érzést anélkül, hogy cselekednél. Mondd magadnak, észreveszem, hogy újra ellenőrizni akarom. De most úgy döntöttem, nem teszem. Inkább a belső békémet választom. Ezután pedig tudatosan irányítsd át a figyelmedet valami másra, valami kellemesre, vagy egyszerűen csak a jelen pillanatra. Második gyakorlati lépés. Agy már megvan érzésének ápolása és béke hogyan, és mikor kérdésével. Miután meghoztad a döntést az üldözés abbahagyásáról, a következő kulcsfontosságú lépés az, hogy aktívan ápold magadban a már megvan érzését. Ehhez szállj minden nap legalább 5-10 percet, ideális esetben közvetlenül ébredés után, vagy este, lefekvés előtt, amikor a tudatod különösen fogékony. Ülj le csendben, kényelmesen, csukd be a szemed, és egyszerűen csak engedd meg magadnak, hogy átérezd, milyen lenne, ha az a bizonyos vágyad már teljes mértékben, a legapróbb részletekig megvalósult volna. Nagyon fontos, ne a megvalósulás folyamatát, hogyan, próbáld meg elképzelni vagy kitalálni. Csak a végeredményre koncentrálj. Milyen érzés lenne, ha már most birtokolnád? Milyen lenne az életed? Milyen érzelmek töltenének el? Érezd át a megkönnyebbülést, az örömöt, a hálát, a békét, a biztonságot, vagy bármilyen pozitív érzést, ami a vágyad teljesülésével járna számodra. Időzz el ebben az érzésben, fürödj meg benne, engedd, hogy átjárja minden sejtedet. Természetesen az elméd, a logikus, racionális részed valószínűleg közbe fog szólni. Felmerülhetnek benned kérdések, mint például, de hát ez lehetetlen. Hogyan fog ez egyáltalán megtörténni? Vagy, és mikor? Mennyit kell még várnom?
Amikor ezek a kérdések felbukkannak, ne esd pánikba, és ne kezdj el velük vitatkozni. Csak gyengéden, de határozottan válaszold meg őket belül, magadnak. Ez most nem az én dolgom. Az én egyetlen felelősségem és feladatom az, hogy ebben a pillanatban úgy érezzem, és tudjam, hogy ez már valóság. Majd finoman tereld vissza a figyelmedet a teljesült vágyérzésére. Ismétlem, létfontosságú, hogy békét köss azzal a bizonytalansággal, hogy nem tudod pontosan a mikor, és a hogyan, add át ezeket a részleteket az univerzumnak, vagy annak a nagyobb intelligenciának, amiben hiszel. Harmadik gyakorlati lépés. Kreatív csend, felkarolása és élet a feltételezésből. Neville Goddard gyakran beszélt arról az időközről vagy csendintervallumról, ami a vágy feltevése, annak érzése, hogy már megvan, és annak fizikai, kézzel fogható megnyilvánulása között eltelik. Ez az a bizonyos kreatív csend, ahol a legtöbb ember sajnos meginog, elbizonytalanodik, és visszatér a régi, kételkedő mintázataihoz. Pedig a te munkád ebben a szakaszban rendkívül egyszerű, bár nem mindig könnyű. Éld tovább a mindennapi életedet, végezd a dolgaidat, de tedd mindezt abból a belső tudatosságból és érzésből, hogy a vágyad már teljesült, már a tiéd. Maradj ebben a belső nyugalomban és bizalomban, és tudatosan utasítsd el, hogy stresszelj vagy aggódj a vágyad megvalósulása miatt. Amikor a nap folyamán esetleg felüti a fejét a türelmetlenség, a kétség, vagy az a kérdés, hogy de hol van már? Miért nem történt még semmi? Akkor gyakorold a belső semmittevést. Vegyél egy mély, nyugodt lélegzetet, akár mosolyogj is egyet belül, és finoman emlékeztesd magad. Már megtörtént. Már úton van hozzám a legtökéletesebb módon és időben. Ne nyisd újra és újra mentálisan az ügyet, ne kezd el elemezgetni, kombinálni, vagy újabb és újabb stratégiákat gyártani. Bízz a folyamatban. Hadd meséljek egy rövid sikertörténetet, ami jól példázza ezeket a lépéseket. Egy kedves követőnk, nevezzük őt Évának, nagyon szeretett volna egy harmonikus párkapcsolatot bevonzani az életébe. Sokáig aktívan vadászott különböző társkereső alkalmazásokon, randevúkra járt, de mindig csalódás érte. Amikor megismerkedett Neville tanításaival, úgy döntött, kipróbálja ezt a módszert. Az első lépésként tudatosan abbahagyta a görcsös keresgélést az online térben. A második lépésként minden nap időt szánt arra, hogy átérezze, milyen lenne, ha már egy boldog, szeretetteljes párkapcsolatban élne teljesnek, szeretetnek és biztonságban érezte magát ezekben a percekben. A harmadik lépésként, a kreatív csend időszakában egyszerűen élte a mindennapjait, de már ebből az új, belsőleg szeretett és teljes nőrezgéséből. Nem foglalkozott azzal, hogy mikor és hogyan fogja megismerni a megfelelő társat. Néhány héttel később, egy teljesen hétköznapi helyzetben, teljesen váratlanul és természetesen megismert valakit, akivel azóta is boldog párkapcsolatban él. Most pedig arra kérlek, állítsd meg ezt a videót egyetlen pillanatra. Gondold végig, 3 gyakorlati lépés közül az üldözés elengedése, a már megvan érzés ápolása, vagy a kreatív csend elfogadása, melyiket érzed úgy, hogy a leginkább gyakorolnod kellene most, a mai napon, a jelenlegi élethelyzetedben? Írd le ezt a lépést a papírodra, és kötelezd el magad egyetlen apró, konkrét cselekvés, vagy éppen nem cselekvés, mellett, amit még ma megteszel ennek érdekében. Most, hogy felfedeztük a tudatos nem cselekvés erejét és gyakorlati lépéseit, szeretnélek meghívni téged egy közös kalandra, egy olyan kihívásra, ami valóban elmélyítheti a tapasztalataidat és megerősítheti a bizalmadat ebben a csodálatos folyamatban. Ez a 7 napos bizalom a semmittevésben kihívás. A feladat a következő. Válasz ki egyetlen konkrét vágyat az életedből, amellyel kapcsolatban szeretnél változást elérni, és amelynél eddig talán a régi, üldöző módszereket alkalmaztad. A következő 7 napban pedig tudatosan kötelezd el magad amellett, hogy gyakorlod azt a 3 egyszerű, de erőteljes lépést, amit az előző részben részletesen megbeszéltünk. Tehát, első lépés a 7 nap alatt. Minden nap tudatosan engedd el az üldözést. Ismerd fel, amikor a régi késztetések felbukkannak, és szeretettel, de határozottan mondj nemet rájuk. Második lépés a 7 nap alatt. Minden nap szánj időt arra, hogy ápold magadban a már megvan érzését. Merülj el a vágyad teljesülésének örömében,
békéjében és hálájában. Harmadik lépés a 7 nap alatt. A nap többi részében pedig öleld át a kreatív csendet teljes bizalommal. Éld az életedet abból a tudatból, hogy a vágyad már úton van hozzád. És most jön a közösségi része. A 7 nap leteltével gyere vissza ehhez a videóhoz, és a komment szekcióban oszd meg velünk a tapasztalataidat. Írd be például, kihívás teljesítve. És amit a 7 nap alatt észrevettem, az nagyon fontos, hogy akkor is oszd meg a tapasztalataidat, ha a konkrét fizikai megnyilvánulás esetleg még nem történt meg a 7 nap alatt. Oszd meg a belső változásokat. Nyugodtabb lettél? Békésebb? Csökkent a szorongásod? Milyen új felismerésekre, belátásokra jutottál önmagaddal vagy a manifestáció folyamatával kapcsolatban? Ezek a belső elmozdulások legalább olyan fontosak, mint maga a külső eredmény. És hogy még jobban elmélyüljünk a témában, és segítsük egymást, szeretnék feltenni néhány elgondolkodtató kérdést. Kérlek, válaszolj rájuk őszintén a kommentekben. Szerinted mi a te személyes legnagyobb ellenállásod, a legnagyobb akadályod abban, hogy valóban semmit ne tégy, és egyszerűen csak bízz a folyamatban? Mi az, ami a legnehezebben megy? Milyen apró, pici nézőpontváltást tudnál elfogadni és alkalmazni a kontrollal, az irányítási kényszerrel kapcsolatban, akár már a mai naptól kezdve? Képzeld el most egy pillanatra, hogy az a bizonyos vágyad, amire annyira vágysz, pont most, ebben a másodpercben teljesült. Mi az első, zsigeri érzelem, ami feltör benned? Ne gondolkodj rajta sokat, csak írd le azt az egyetlen szót vagy érzést a kommentek közé. Szeretném, ha ez a komment szekció egy támogató, inspiráló közösséggé válna. Ezért kérlek, írd le az alábbi megerősítést is a hozzászólásodban, hogy még jobban bevésődjön a tudatodba. Elengedem a görcsös irányítást, és teljes bizalommal megengedem, hogy a szívem vágyai könnyedén, természetesen és kegyelemmel áramoljanak az életembe. Olvassátok el egymás hozzászólásait, inspirálódjatok mások tapasztalataiból, és ha úgy érzitek, támogassátok egymást egy-egy kedves szóval vagy bátorítással. Ne feledjétek, együtt erősebbek vagyunk ezen a csodálatos belső utazáson, a bizalom és a megengedés útján. Végezetül, ha ez az üzenet, ez a videó valóban megérintett, ha úgy érzed, értéket kaptál belőle, kérlek, mutasd ki a támogatásodat egy lájkkal. És ha van olyan barátod, barátnőd, családtagod, akiről tudod, hogy szintén hasznára válna, ha hallana a nem cselekvés felszabadító erejéről, kérlek, oszd meg vele ezt a videót. Segítsünk minél több embernek rátalálni erre a békésebb és hatékonyabb útra. És ezzel lassan a mai együttlétünk végéhez érkezünk. Remélem, hogy a Neville Goddard által inspirált gondolatok és a semmittevés művészetének felfedezése új perspektívákat nyitott meg előtted, és erőt adott ahhoz, hogy másképp tekintsz a vágyaid megvalósításának folyamatára. Ne feledjétek, drága teremtő lelkek, a manifestáció valódi művészete, ahogy a Neville Goddard oly csodálatosan és világosan tanította nekünk, nem a görcsös, eszeveszett erőfeszítésben, nem a külső világban való kapkodásban rejlik. Sokkal inkább a már teljesült vágy mély, belső, derűs és rendíthetetlen feltevésében, annak tudatos és szeretetteljes átélésében gyökerezik. Olyanok vagytok, mint a mennyei kertészek. A képzeletetek, a gondolataitok és mindenekelőtt az érzéseitek azok a varázslatos magok, amelyeket elültettek a tudatosságotok kertjében. Miután ezeket a magokat a már megvan érzésének hitével és bizalmával elvetettétek, a tudatos nem cselekvés, vagyis az a döntésetek, hogy ellenálltok a kételkedésnek, hogy nem ássátok ki újra és újra a magokat, hogy nem aggódtok a növekedésük miatt az a termékeny, tápláló talaj, amely lehetővé teszi számukra, hogy a maguk idejében gyönyörűen kivirágozzanak és gyümölcsöt hozzanak az életetekben. Mától kezdve, sőt, már ettől a pillanattól kezdve arra hívlak és bátorítalak benneteket, hogy tudatosan gyakoroljátok ezt az erőteljes, mégis lágy semmit. Amikor legközelebb érzed magadban azt a sürgető késztetést, hogy külsőlegíten kell valamit, hogy erőltesd a dolgokat, állj meg egy pillanatra. Vegyél egy mély lélegzetet, és a külső cselekvés helyett fordulj befelé. Keresd meg újra azt a belső helyet, azt a csendes tudást és érzést, hogy az, amire vágysz, már a tiéd. A mély belső béke, amit ez az egyszerű befelé fordulás és elengedés hoz,
már önmagában is egy rendkívül értékes és csodálatos megnyilvánulás. Ne feledjétek, nem ti vagytok azok, akik arra várnak, hogy a külső valóság végre megváltozzon. Épp ellenkezőleg, a valóság vár rátok, a ti belső változásotokra, a ti belső döntésetekre. Bízzatok abban a veleszületett képességetekben, hogy képesek vagytok felvenni a vágyott állapotot, és megengedni annak kibontakozását. Az univerzum nem tesztel vagy próbára tesz titeket, egyszerűen csak válaszol az új rezgésetekre, a megváltozott belső létállapototokra. Ha még nem iratkoztál fel a csatornánkra, kérlek, tedd meg most, hogy a jövőben sem maradj le azokról a tartalmakról, amelyek segítenek újra felfedezni és megerősíteni a benned rejlő végtelen teremtő erőt, és amelyek mélyebb betekintést nyújtanak a vonzás és a feltételezés törvényének bölcsességébe. Aktiváld a kis csengőt is, hogy elsőként értesülhess a legújabb videóinkról és közös találkozóinkról. És végezetül, mint ennek az igazságnak egy utolsó, erőteljes lehorgonyzásaként, kérlek, írd meg kommentben, ide alá. Tudom, hogy elvégeztetett. Vagy már megvan. Nagyon szépen köszönöm a figyelmedet és a csodálatos, ragyogó jelenlétedet. Találkozunk a következő videóban, és addig is soha ne feledd. Néha a leghatalmasabb, legteremtőbb dolog, amit tehetsz, az valóban igazán a semmi.